Június 18-án Balaton Lellén hagyományteremtő célra rendeznek vitorlásversenyt. Az első Groupama Nemzeti Kupát a Balatúrnap keretében rendezik meg szombaton, családi nappal egybekötve. A rendezvény fő versenyszáma az egy nagyhajós vitorlásverseny lesz, ez az első Groupama Nemzeti Kupa lesz. Itt igazából települések képviseletével, illetve településeket képviselve indulhatnak a nevezett hajók, a vitorlázni szerető, illetve vitorlássportot űző közösség. A versenyzők között ott lesz a vitorlázás szerelmeseként a Szapa-Fehérvár AV19 jégkorongos a Palkovics Krisztián is, így Székesfehérvár is képviselve lesz a megmérettetésen. Évente egy 7-8 versenyen elindulok, és mégis nagy szívesen vettem a felkérést, főleg, hogy fehérvári kötődésem miatt fehérvári szervező, és ezért mindenképpen azt gondolom, hogy ott a helyem, úgyhogy egyből a kérésnek igen mondtam, és ott leszünk mindenképpen egy 5-6 fős csapattal, és hogy hallottam, jönnek még mások Fehérvárról, úgyhogy én azt gondolom, hogy tényleg egy nagyon jó kezdeményezés. A Balatúron június 18-án szombaton más ismert fehérvári személyiségek is vitorlásra szállnak, így például a Vidi 85-ös labdarúgó csapatának legendái. Nem csak a profi vitorlásokat várják az eseményre, hiszen azok számára például, akik még csak ismerkednek a sportággal, a szervezők élménybeszámolóval készülnek. A versenyt koncertek és családi nap is színesíti, amik ingyenesen látogathatóak, vagyis június 18-án Balaton Lellén mindenki megtalálhatja számításait egy sportos családi napon.